Itt állunk Gibárton, ahol október 14-én figyelemfelhívó demonstrációt tartott a Jobbik Magyarországért mozgalom Vona Gábor részvételével, többek között a 2010-es árvízben megcsúszott szerpentin felújításának érdekében. 5 év elteltével folyamatosan romlik az állaga a 39-es főút ezen szakaszának, mely Abaújt és Zemplén köti össze, és több tucat települést forgalmára van kihatással a jelenleg érvényben lévő súly és forgalomkorlátozás miatt. Továbbá jelentősen érinti a tömegközlekedést, az iskoláskorú gyermekek és a munkába járók napi ingázását. Amint látszik, súlyos forgalomkorlátozás van a helyszínen, ami még jobban zavarja ennek a területnek a mozgását, mivel az álló autók és az itt elmenő járművek folyamatosan mozgatják a talajt, és egy nagyobb esőnél még jobban lemossák az egészet, mint hogy itt is látszik a fa levitte. Lehet a következő sorfa lesz. Ez élet- és balesetveszélyes. Az ismételt suhadás következtében a napokban egy 6-7 méteres fa a teljes gyökérzetével rádőlt, és körülbelül 10-15 köbméternyi talajréteggel együtt csúszott a szerpentin aszfaltjára, melyet vélhetően a katasztrófavédelem és a tűzoltóság szakemberei szakszerűen eltávolítottak. Ahogyan látható, a pályatesttől 3-4 méterre óriási hasadék keletkezett, mely folyamatosan szélesedik és mélyül. Az esetleges útlezárás hosszú távon nem nyújt megoldást, mivel a környező több tucat település lakosainak oda-vissza 30-40 kilométeres többletutat jelenthet a meglévő két alternatív kerülőút. A Hernát felől keletkezett szakadékba a közeli temető sírjainak fedlapjai és fejfái közül a korábbi omlás következtében néhány már becsúszott. Látható, hogy életveszélyessé vált a szerpentin adott szakasza. Fel fogjuk szólítani a térség országgyűlési képviselőjét, illetve levélben fogok fordulni a megyei közgyűlés elnökéhez, Török Dezsőhöz, hogy tegyenek meg mihamarabb minden intézkedést a tapasztalat probléma sürgős megoldásának érdekében. Ne várják meg, még életet vagy balesetet követel ez a jelenség.